kedves vendégek, nagyon köszönjük ismételten a meghívást, a lehetőséget. És a mai napon is egy olyan kis beteget kértem meg, hogy vállaljon egy ilyen közös beszélgetést, aki ténylegesen, ahogy az előadó úr is jelezte, nagyon jól együttműködik, szinte megkönnyíti az orvosi munkát is, és ahogy így mesélte az ő előadását, nagyon sok minden eszembe jutott, ami nagyon illik is Nagy Mihályné Magdikára, a mi közös életünkben, mert amikor ő megérkezik a rendelésre, akkor tulajdonképpen úgy nekem is a mosolyával úgy könnyebbé válik az a néhány perc, mert hogy nem is szokott olyan hosszú időszak eltelni az értékelés, tehát a vizsgálatok értékelésével, és tulajdonképpen ő is az, akinél ez a veszélyes betegség egyfajta krónikus betegségé alakulhatott a célzott kezelés hatására, de hát azért kezdjük az elején. Mikor is kezdődött ez a betegség? 2008-ban derült ki, de már én egy évvel előtte nem voltam jól, de nem fedezték fel akkor, hanem 2008-ban. Milyen tünetek voltak ott megelőző? Hát igen, sokat köhögtem. Köhögés. Amire azt mondták, hogy reflux. A másik dolog volt egy ilyen nagyon furcsa fájdalom, amit már még a portásoknak is elmondtam, hogy innen jött föl, ide, ahol a fülem mögé, hol egyszerűen senki nem tudta megmondani, hogy mi ez, aztán kiderült, hogy ez a teniszlabdányi daganat, ez nyomott egy ideget, ami utána a sugár és a kemoterápia után elmúlt ez a fájdalom. Tehát ezek voltak. Kicsit előre visszaadni, igen. Tehát, hogy tulajdonképpen voltak tünetek, nem annyira erőteljesek, hogy ott a házi orvos vagy a tüdőgondozó komolyan vegyen? Igen, én a házi orvosnál is voltam, meg voltam kivizsgáláson a Honvéd Kórházban. Sok éppen tüdőröntgen nem küldtek el. Azon kívül minden vizsgálat megtörtént, de melkasröntgen nem. Nem volt. Úgyhogy, és akkor már nagyon csúnyán köhögtem, és akkor a lányom azt mondta, hogy itt a vége, és akkor elmentünk egy röntgenre, és attól rögtön kiderült, hogy baj van. Aztán CT, és akkor úgy kerültem a Korányiba. Hát ahol sajnos kiderült, hogy nem lehet műteni, mert agyi áttét is volt már. Úgyhogy először azt kellett megszüntetni, egy ilyen célzott sugárműtéttel. Tehát ha jól értem, már a felfedezéskor a panaszoktól kezdve az idő elteltével ez a betegség, mint ahogy múltkor novemberben már végigjártuk, ez egy 4-es stádiumú áttétes daganat volt, amikor kiderítették, hogy milyen betegségről van szó. Tehát agyi áttét. Igen. És akkor kellett sugárkezelést alkalmazni. Akkor kaptam ezt a célzott agyműtét, sugárműtét, és akkor utána kaptam a kemoterápia, kemoterápia, az már a tüdőre. És akkor 3 évig nyugalom volt. Gyakorlatilag ilyen hatékony volt maga igen. Célzott agyi sugárkezelés, igen. Illetve a kemoterápia komplexen a sugárkezeléssel kiegészítve. 3 évig nyugalom volt, igen. Kontrollra járt. Persze, 3 havonta jártam az amerikai útra is, meg a Korányiba is, és hát vagy 2-3 havonta, és sajnos a 3. évben kiderült, hogy egy újabb jött az agyamba, egy újabb pötty, illetve 2. Tehát akkor egy újabb célzott sugár, ami szétlőtte ezt a 2 gombócot, és kemoterápia újra. Hát szerencsére egész jól elviseltem a kemoterápiát, a hajam sem hullott akkor még ki, úgyhogy aztán akkortól már azért havonta kellett járnom a kontrollra, hát kivéve az amerikai útra, ott 3 havonta továbbra is, és sajnos egy évre rá újra jött egy, hát az ott már a 3. célzott, amivel szétlőtték az agyamba ezt a mackot, ennek 2 éve most már.
Most akkor kaptam egy kemoterápiát, amit viszont azt már nem bírtam. Allergiás rohamot kaptam, és akkor attól kezdve kapom a gyógyszert, ami kellemes. Mennyi ideje? 2 éve szedem a Tarcevát. És hát egy kis kellemetlenség van, ugye ez a bőr, meg a hasmenést okoz, de tudom kezelni mind a kettőt, úgyhogy ettől nagyobb baj ne legyen. Visszatérnénk majd még itt a célzott kezelés mellékhatásai mindennapok, mindennapokra. Viszont itt az előadás kapcsán is felvetítette Purab doktor úr, hogy azért egy ilyen nehéz lelki válságon megy keresztül az ember, amikor egy ilyen veszélyes betegség kialakul, diagnosztizálnak. Ön hogy élte ezt meg? Nagyon aranyosan mondja, hogy vacak, pötty. Igen. Jelenik meg, tehát ez olyan, vagy megszereti, hogy ott vannak ez. Szeretem, de a fene, aki megeszi, ha már jött, tehát akkor lőjünk szégyen. De hát az első alkalommal, amikor közölték velem, hogy egy gyönyörű daganat van a tüdőmön, hát az olyan volt, mintha gyomorszájon vágtak volna körülbelül. Talán az volt a legnagyobb stressz az egyik. A másik meg, mikor közölték, hogy nem műthetnek emiatt, és akkor hát az a doktornak mondta, hogy hát ami még hátra van, azt töltsem okosan is. Na, ez volt az egyetlen alkalom, amikor elbőgtem magam. Ez nagyon rosszul esett, inkább ne mondták volna, de aztán túlléptem rajta, szerencsére olyan természetem van, hogy nem rágódok mindenen. Úgyhogy igen, hát ez nagyon rossz volt. De érdekes módon a többit azt egész jól elviseltem, szóval nem okoztak akkor a lelki stresszt. Talán ez azért is van, mert az én párom nem lehet betegséggel élni mellettem, mert akkor rosszul lesz, úgyhogy muszáj voltam tartani magam, nem, hogy ő is rosszul legyen. Nem lehet. Továbbra is a háztartást nem kellett látni, betegségről nem beszéltek, nem mutatta gyengeséget, fájdalmat, tehát tulajdonképpen... Szerencsére fájdalmaim nem is voltak. Tehát miután megszűnt ez a sugárkezeléstől és a kemoterápiától, igazándiból nem volt fájdalmam. Azóta se el ne kiabáljam. Hát ami még nagyon kellemetlen volt, hogy a sugár, az agy sugárzása után ilyen sugárnekrózisnak mondják, és emiatt kaptam szteroid kezelést. Na, az aztán egy nagyon finom dolog. Mindjárt 15 kilót híztam, amúgy is síztam, mert abba hagytam a dohányzást. Mennyi ideig dohányzott? 45 évig. Nem kevesebb. És na hát akkor ugye rögtön elkezdtem hízni, és a szteroidtól még plusz 15 kilót rátettem erre a súlyra, a cukrom 19 lett, a szemkrumpli megkuszolása után szanaszét át az összes ujjam a görcsektől, és még egyéb ilyen apró kellemetlenségek, és hát sajnos ez... Tehát ez a támogató kezelés rosszabb mellékhatásokat okozott. Igen, annak valóban jót tett, de hát aztán ugye, és akkor mikor abba hagytam ezt a gyógyszerszedést, akkor a bőröm, hát olyan volt, hogy azt hittem, hogy nem lesz az arcomon már bőröm. Na és akkor mondták, majd ha kimegy belőlem a medról, akkor az elmúlik, valóban úgy is volt. Úgyhogy, hát türelem. Itt elhangzott, hogy ugye itt egy nagyfokú életmódváltozás volt, amit véghez vitt. 45 év után letenni a dohányzást, az nagyon nagy lelki erőre és elhivatottságra van. Volt-e más életmódváltás, amit meg tudna itt említeni, vagy megosztani a többiekkel? Hát igazándiból, hát megmondom, én erre a kódteját kezdtem abban a pillanatban elinni, ami azzal jár, hogy ugye a citrom, méz, ez egy macera dolog, mert napi 3-szor áztatunk, főzünk, és akkor ugye nem van írva, hogy mit így a almalé, citromlé, gyümölcs, szóval ezeket én csináltam 3 évig. Volt egy rituális napi program, ami tulajdonképpen bevitt vitaminokat, antioxidánsokat. Én nem igazán vagyok se zöldség, se gyümölcsevő sajnos,
most sem. De ennek kapcsán akkor ezeket megtetszett tenni. Na aztán, mikor a szteroidtól fölment a cukrom, abba kellett hagynom ezt a mézevést, de szerencsére akkor megjelent már kapszulában ez a vacakság is, most azóta a szövem. De egyéb ilyen változás nem volt az életemben, ugyanúgy étkezem, talán nem kéne. De azért a diétára oda tetszik figyelni, hiszen a vércukra az nem ugrál, tehát ezt én belgyógyász is figyelem a napokban. Igen, a szteroidot, akkor visszament szépen a cukor is. És akkor ugye a következő ilyen sugárkezés, újra kaptam megint a szteroidot, tehát akkor újra meghíztam, akkor hát ez ilyen kellemetlen dolog volt. Mozgásban mit tetszik alkalmazni? Nem sportolok, de hát mi kettes házban lakunk, és hát a ház körül mindent elvégzek, ugye, amit kell, takarítás, mint egy háziasszony, hát és a kertbe is azért elbogarászom. Hát nem is akkora intenzitással, mint régen, de azért elbogarálok. Megvan a napi. Igen, hát ha más nem, hogy a levegőn legyek, friss levegőn, még most is azért kimegyek azért az udvarra, hát nagy sétákat nem teszek, mert a tarcella mellékhatása nem engedi meg, hogy órákat sétáljak, úgyhogy igen. És akkor visszakanyarodtunk ugye a célzott kezelésre, amiről novemberben elég sokat beszélgettünk, hogy mikor, milyen esetben lehet alkalmazni. Igen, ez egy nagy kérdés, akkor is kihangsúlyoztuk, hogy meg is kell tanulni egyrészt a mellékhatásokat, hogy lehet vele együtt élni, milyen kiegészítő kezelések szükségesek ahhoz, hogy ne adja fel ezt a hatékony kezelést, mint ahogy az önnél is elhangzott, hogy ebből a veszélyes betegségből egy krónikus állapotot tudott előidézni, hiszen stabil, most is nincs új vacakpötty sehol. Most meg 25-én majd agyam erre, úgyhogy az mindig egy rettegés, hogy na, vajon mit találnak. Mindig attól félek. Igen, ez természetes. De tulajdonképpen a gyógyszerrel kapcsolatosan, hogyha van olyan, amit szeretném elmesélni, megosztani, hogy mégis ezeket a mellékhatásokat hogy tudja jól karban tartani. Nem tipikus ugye erlotilip, illetve a tarcella kezelésre a Magdika arca, mert általában ilyen nagyon pirosak, de vannak tünetek. Szerencsére nem az arcomon. Hát egy kicsit az orrom, de a kezemen, a karomon és a lábamon ott van. Hát az nem látszik annyira. Hát ilyen... Mit tetszik használni? Damacin nevezetű ilyen, igen. Az, hogyha előjönnek a pöttyök, akkor azokkal meg ezt is bekenem vele. És hát ami a másik kellemetlen, ez a hasmenéses dolog, ami a legváratlanabb pillanatban képes kellemetlenséget okozni. Na most hát ha például idejövök, vagy az agyemerre, vagy valahol, akkor beveszem a lopediumot előtte, és ezzel meggátolom, hogy bármiféle probléma legyen. Étkezésben hogy tudja befolyásolni? Ugye mindent is sokan számít, tehát tejfölös, teljes dolgot nem tud kelni, mert az bizony. Tehát hogyha egy ilyen száraz dolgot eszem, akkor nincs gond. Tehát akkor az csak hát, igen. Hát szereti a levest, azt sem szereti. Szóval azért az étkezéssel meg lehet fogni. Ha tudom, hogy nem megyek sehová, azért akkor azt teszem, amit szeretek, de ha tudom, hogy mennem kell másnap, akkor azért odafigyelek, hogy mit teszem. Tulajdonképpen együtt lehet élni azért ezzel, és lehet is kezelni. Én betartom azt, hogy minden nap 9 órakor veszem be a gyógyszert, mert tudom, hogy 2 órával előtte nem lehet enni, 1 órával utána nem illik enni. Tehát én ezeket a dolgokat azért betartom. Hogy éli meg azt a macerát, hogy havonta kell nekünk találkozni, illetve hogy az idegsebészhez is ugye rendszeresen kell menni? Hát, már megszoktam. Szóval volt inkább a párom az, akit meg kell dicsérni, hogy képes végigülni velem 4 órát is, hogyha olyan szituációba kerülünk. De hát ez ezzel jár. Türelemmel végigcsinálom. És örül, szeretném még nagyon sokáig csinálni, hogy minden hónapban menni kell. De hát, bízunk benne, hogy ez hosszú ideig így lesz. Jó lenne.
Igen. És hát ön körül, tehát azt hallottuk, hogy a férje az támogató, tehát elkíséri a vizsgálatokra, otthon nem nagyon lelkiznek a betegséggel, de ki az, aki még segít önnek? Hát igazándiból a lányom, aki támaszom, mert mégis ő az, aki elintézte azt is, hogy korányba, mert szóval ő érdeklődött, mivel egy egészségügyi dolgozó, úgyhogy ő azért odafigyel, hogy mit csinálok, meg hová megyek. Valamelyik nap, hát pont még utoljára voltam a Korányiban, a forgom kiakadt. 3 hétig alig tudtam menni. Hát mondom, ha ez is így marad, hát akkor végem van. De hál' Istennek elmúlt. Persze mindjárt mondta, hogy akkor megyünk, akkor nem megyünk forgasra. Úgyhogy ő nagyon figyel rá. Ezért el kell menni az orvosra. De hát mondjuk, aki sokat jár, annak azért ez nagyon nehéz. Internetet tetszik-e használni, vagy csak az előadás miatt kérdezem? Nem. Én nem. Hanem én, amit az orvos mond, azt megcsinálom. Én nem. Szomszédasszony sem szoktam? Nem, nincs szomszédunk. Az a helyzet, hogy mi Agárban lakunk a vízparton, és csak nyáron vannak szomszédaink, úgyhogy nagyon nyugalmas körülmények közt élünk. Hát azért van 1-2 barátnő, aki szokott tanácsokat adni, de csak finoman, nem erőszakosan. Végülis ezt a kóteát is valamelyik barátnőm ajánlotta, mert hogy még tudom én nem nézek utána. Én nagyon szépen megköszönöm, és akkor visszaadom a szót.